Sziasztok! Itt van a május, és most jönnek a május zöldségeknek a vetése, és úgy gondoltam, hogy egy jó csokorra valót itt most bemutatok, amit én fogok vetni. Igazából ebből csak néhány darabot szeretnék, néhány különlegesebbet bemutatni nektek, ami számomra is olyan szempontból különleges, hogy vagy eddig még nem vetettem, vagy nem annyira gyakran vetettem, hogy ebből például videó készüljön. Hát csak így tényleg felsorolás szintjén lesz Halloween-tök, lopótök, karfiol, uborka, lila káposzta, leveles kell, kelbimbó és karalábé, meg hát ott hátul, ott természetesen ott található a csíkos cékla és kukorica. De ha már itt vagyunk a kukoricánál, meg az uborkánál, mind a kettőről csináltam már egy videót, és láthattátok, hogy hát bizony-bizony én ezeket vetettem már. De a kukoricánál is elmondtam az előző videóban, hogy jó egy fokozatosság. Nem mindig jó, hogyha a kukorica egyszerre érik be, és bizony-bizony, ha egyszerre vetsz, akkor jó eséllyel egyszerre is fog beérni. Na de hogy miről is beszélek? Nem tudom, mennyire látszódik, de ez egy nagyon-nagyon szép kukorica. Szerintem van vagy 40 cm magas. Ezt például ma én már ki fogom ültetni. Ez legalább, hát nem akarok hülyeséget mondani, 3 hét előnnyel rendelkezik, de lehet, hogy 4 hét előnnyel rendelkezik, mint amit kint van, amit most vetnék el. De én ezt elültetem, kiültetem a szabadföldbe, és már ennek a helyére, ennek a kukoricának a helyére fogom beletenni az új kukoricát. De itt van például az óriástök, ami teljes egészében megegyezik, mondjuk egy uborkával. Most azért őt hoztam ide, mert talán ő a legszebb, és jól mutatja, hogy mekkorára fejlődött az óriástök. Meg ő egy jó példa, mert aki nézte az óriástök projektes videómat, az láthatta, hogy én 4 magot vetettem el, talán 5 vagy 6 darab mag volt a csomagba, és abból ez a 2 kelt ki. A másik 2 semmi, meg sem mozdult. Mondjuk ez a 2 elég jól néz ki, szóval szerintem azért, hát hogyha most ide teszem a tenyeremet pár hét alatt, azt hiszem 2-3 hét alatt majdnem tenyérnyi a levél, ő is át fog kerülni, ő is átültetésre kerül ma holnap, mert ez már neki kicsi, és szeretném, ha legszebb óriástököket tudnám nevelni, és valószínűleg ezt a 2-t egyszerre fogom elvetni egy edénybe, és ettől kezdve ott fognak nevelődni. Na de térjünk vissza a vetésre, mert mint mondtam, néhányat azért bemutatnék, mert akkor hát ugyebár beszéltünk a kukoricáról, erről már nem kell, beszéltünk az uborkáról, nem kell. A céklát azt alapvetően helyre fogom vetni, azt nem szoktam palántázni, szóval talán ő az egyike a zöldségeknek, amiket nem szoktam palántázni, a másik talán a borsó, a sárgarépa, de a céklát azt nem szoktam palántázni. Viszont a karfiolt szeretném bemutatni, a lopótököt szeretném bemutatni, a Halloween tököt szeretném bemutatni, és a leveles kelt is szeretném bemutatni. Na de, ebből 2 ehető, bár szerintem a másik 2 is ehető, csak nem tudom, hogy valaki megpróbálta-e már, és ha megpróbálta, akkor milyen eredményre jutott. Ezeket mondjuk a látványért szeretném termeszteni, főleg a lopótököt, meg a Halloween tököt is. Halloween tök nevéből adódóan jó eséllyel október vége, november elejére fog nekünk termőre fordulni, vagy igazából beérni, szóval erre nagyon-nagyon ráérünk. A vetés. Magméret. Viszonylag nagy a mag, és ezt a magot látjátok, így ezzel a csúcsos végével lefelé belehelyezzük ebbe a kis edénybe. Nem gondolom túl, 4 darab magot helyezek bele, mert az a célom, tanulva az óriástökből, hogy legalább 2 kikeljen belőle, az lenne a legszebb. És már félre is rakom. Lopótök. A lopótök, nem tudom miért vagyok rákattanva, de már nagyon régóta szerettem volna, és most meg is valósítom az egyik álmomat. Hát látjátok, ez se sokkal kisebb, hasonlóan lefelé a csúcsos végével fogom elvetni. Ez azért fontos, mert hogyha így vízszintesen így nyomnánk le a földbe, akkor a víz itt megülhetne a magnak a tetején, és berohadhatna a mag, bár ilyennel ritkán találkozok. És ebből ugyanúgy 4-et fogok elvetni.
Így, természetesen utána majd őket be kell jó alaposan áztatni, iszapolni, hogy a lehető legjobb növényeket kapjuk. Utána fogjuk, és csinálunk kis mélyedéseket ebbe a sejtálcába. Én nagyon szeretem a sejtálcás vetéseket, mert sokkal jobban kezelhetőek, mint mondjuk, hogyha szabad földbe vetsz, és sokkal könnyebb mondjuk eggelni is. És fogom a leveleskelt, ez is tipikusan ilyen őszi növény, és ezekbe a kis mélyedésekbe beleszórok 2-3 szemet, és csak ide az első 2-be, mert a másik 2 részbe kerül majd karfiol. Mindegyiknek a magja apró pici kis golflabdákra emlékeztet, de tényleg nagyon apró, szóval sokat nem látni belőlük. De ők azok a magméretek, amik könnyen kezelhetőek. És ide gyönyörűen elszórom a karfiolt is, és jöjjön a bimbós kell, mert nem tudom miért, én felnőtt koromra nagyon rákaptam a bimbós kellre. Ezt, ha valaki meg tudja nekem magyarázni, az megköszönöm. Gyerekkoromban ki nem állhattam. Szerintem nem volt finom, vagy rosszul volt elkészítve, nem tudom. Most már csak egy dolgunk van, az egészet beszórom földdel. Nem is beszéltem a földkeverékről, igazából házi komposzt, némi talaj, kerti talajjal keverve, és már el is készültünk. Semmi bonyolultság, semmi trükk, egyszerűen ezt is belehelyezzük egy tálcába, ahol alulról majd fel tudja venni a vizet, és alulról majd szó szerint a víz behúzza a magokat, és gyönyörűen fejlődni fognak nekünk a palántáink. Hát ez a cél, azt reméljük, hogy sikerülni is fog. Én mindenkinek azt javaslom, hogy ugyanúgy most május elején, közepén még van időnk, kukoricát, uborkát, cukkinit, mindent lehet vetni, álljunk neki. Nagyon-nagyon fontos, hogy a kertünkben legyen minél több ehető növény. Természetesen csak annyi, amennyiről még gondoskodni is tudunk. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!